az meg. Pit? És? Most nem tudom. Megköszönöm szíves megjelenésüket, köszöntöm a hölgyeket és az urakat, és megkérem dr. Erich Kusbach urat, Ausztria magyarországi nagykövetét, hogy Robert Hammerstiel művész úr kiállítását nyissa meg. Köszönöm szépen, milyen tisztelt hölgyeim és uraim, különös öröm és megtiszteltetés számomra, hogy felkértek arra, hogy ezt a kiállítást megnyissam.
előre bocsátanám azt, hogy Robert Hammerstilt és a kedves feleségét már több mint 20 éve ismerjük. 20 évvel ezelőtt voltam Berlin, Nyugat-Berlinben főkonzul, és ő akkoriban többször is rendezett kiállítást a műveiből Berlinben. Önök mindannyian nagyon jól tudják, hogy Robert Hammerstil mind fametsző, mind pedig festőművész. 1933-ban a bánáti Versetzen német ajtó család gyermekeként született. 44 és 47 között, tehát 11 éves korától kezdve, mintegy 3 éven keresztül sajnos jugoszláv internálótáborban élt, ahonnan 1947-ben tudott Ausztriába menekülni. Hosszú időn át, mint vasmunkás dolgozott, és amellett megkezdte művészi pályáját. Első mestere 1950 és 1956 között saját édesapja volt, aki maga ikonfestő, Anton Hammerstil volt, akitől rajzolni és festeni tanult. 1958-ban elnyeri az Osztrák Szakszervezeti Szövetség művészeti díját. 59-től 61-ig Gerda Matejka Felden tanítványa Bécsben, és 63-tól 66-ig Robert Schmidtnél és Gerhard és August Svobodánál tanul. 1972-ben a Bécsi Zentralsparkasse és a Föstalpine grafika díjasa lesz. 1974-ben van az első önálló külföldi kiállítása Nyugat-Berlinben. Robert Hammerstil ettől kezdve műveit Ausztrián kívül rendszeresen mutatja be külföldön is. Hadd említsek csak néhány várost, ahol önálló kiállítással részben egyszer-egyszer többször is megjelent: Bázelben, Brémában, Dortmundban, Düsseldorfban, Hamburgban, Párizsban, Strasbourgban, Rómában, Londonban, Moszkvában, Szentpétervárban, Kijevben, Varsóban, Uppsalában, Athénban, New Yorkban, San Franciscóban, Mexikóban és Kairóban is. Hammerstil ilyen módon igen hamar Európa egyik legjelentősebb fametszője lett. Közben számos nemzetközi díjat nyert és magas kitüntetésben részesült. Robert Hammerstil művészetét erőteljesen befolyásolták a Porta Orientalisnál a nyugati és a bizánci világ, illetve kultúra határán fekvő bánát. Gyermekkori szűkebb hazájának légköre. A koncentrációs tábor gyermekkorban átélt borzalmai, a menekült elhagyatottsága és nélkülözései, de ugyanennyire mélységes keresztény vallásossága is. E maradandó benyomások meghatározták művészetét mind tartalmában, mind formájában. Témái többnyire bibliai képek és események, vagy a falusi élet szigorú, visszafogott, szűkszavú és a lényegesre szorítkozó jellege. Hammerstil művei formaszigor, egyszerűség, a mellékes elhagyása, az önkorlátozás, a fa mint alapanyag tulajdonságainak, erezetének és csomorosságának legmesszebb menő művészi kihasználása jelen. Festményeiben csak kevés színt használ, noha a sötét színek mellett kontrasztként nem egyszer likítóan világos színeket is alkalmaz. Alakjaiban a figurális elem általában háttérbe szorul.
Művei az említett tartalmuknál és formai jellegzetességüknél fogva nyugalmat és kiegyensúlyozottságot éppen úgy kisugároznak, mint szenzibilitást, drámai feszültséget, sőt, olykor irracionalitást. Ez a szinte metafizikai dualizmus talán a legjellegzetesebb Hammerstiel művészetében. Nagyon örülök, hogy remélem nem először alkalom nyílik arra, hogy a budapesti közönségnek is bemutathatjuk Hammerstiel néhány művét. Ő nagyon-nagyon szorgalmas, rengeteget produkál, de látom azért, hogy itt elég sok képet állítottak ki. Köszönetet szeretnék mondani a Körmendi Galéria Budapest tulajdonosának, dr. Körmendi Annának. Köszönetet szeretnék mondani mindazoknak, akik a kiállítás szervezésében részt vettek, valamennyi munkatársnak, és természetesen meg szeretnék köszönni a vendégeknek is az érdeklődésüket. A kiállításnak sok sikert kívánok, és ezennel megnyitom a kiállítást. Köszönjük szépen! A galéria meghívja önöket egy pohár borra, szokásosan az olasz Rieslingre, és